Manapság rengeteg adat ömlik a fejünkre, és az, hogy ezekből mit engedünk be és mit szűrünk ki, az a legalapvetőbb döntéseinket határozhatja meg. Hadd mutassam be ezt egy példán keresztül. Tisztán emlékszem, amikor Lali haverommal ültünk egy kocsmában, és először csak beszélgettünk, aztán később vitatkoztunk azon, hogy vajon a romkocsmák falára kiragasztott QR-kódos matricáknak van-e értelmük. Én azt mondtam, hogy nincs, mert hogy csúnyák is, valószínűleg abban az élethelyzetben úgyse olvassa le őket senki. Lali viszont azzal érvelt, hogy hát gondoljak bele, hogy kiragasztunk 100 vagy 200 fillérekért, és hogyha mindegyiket csak néhányan leolvassák, akkor már megérte az egész. Ez egy klasszikus ténykonfliktus, nyilván csak úgy lehet megoldani, hogyha adatokat emelünk be a vitába. Én meg olyan tesztelős típus vagyok, úgyhogy fogtam magamat, elbattyogtam egy nyomtatóba, kinyomtattam 240 ilyen matricát, és kiragasztottam romkocsmáknak a WC-be, azt pedig egy honlapra irányítottam át, hogy tudjam mérni, hogy hányan kattintottak rájuk. 30 napig tartott az egész kísérlet, és ahogy azt egy rendes kísérletnél szokták csinálni, eleinte szüretlenül minden adatot befogadtam, mikor kattintottak rá, ki kattintott rá, milyen készülékkel olvasták le a kódot, meddig maradtak a honlapomon, hova mentek tovább. Egy szóval mindent, sőt, hogy egy kicsit megbolondítsam a kísérletet, nem csak egyfajta matricát tettem ki. Mi lehet a különbség a kettő között? Az egyik a fiú WC-kbe került ki, a másik pedig a lány WC-kbe, és így tudtam külön mérni, hogy melyikre nyomnak rá a fiúk, és melyikre nyomnak rá a lányok. De azt is sejtettem, hogy ez nem egy olyan kísérlet, amit az ember azért sokszor megcsinál az életében, úgyhogy még most akkor úgy döntöttem, hogy felbontom ezt a kísérletet még tovább, és fiúknak is 4 különbözőt, és lányoknak is 4 különböző matricát teszek ki, olyan témákkal, amik érdekelhetik a romkocsmáknak a látogatóit, például a pénz, vagy kicsit egyértelműbb a szex, buli. Tehát összesen 8 matricát tettem ki, 4-et fiúk, 4-et lányoknak, egy üreset, szex, pénz, buli. 30 nap múlva megnéztem az adatokat, és tényleg mindent lekértem, amit csak megkaphattam. Hát nagyjából ezt kaptam, ugye ez a sok-sok adat. Ezt érezzük nagyjából a hétköznapokban is, amikor ömlik ránk a sok információ, és nem tudjuk eldönteni, hogy mi az, ami fontos, és mi az, ami csak fontosnak tűnik. Rengeteg szám, de az, hogy mit mondanak igazán, azt nem tudjuk. És ilyenkor érdemes feltenni magunknak a kérdést, hogy mi az, amire kíváncsiak vagyunk. Milyen történeteket akarunk megtudni. Én a saját kísérletemre 3 szűrőt tettem rá, 3 dimenziót. Ez a 3 dimenzió az volt, hogy pontosan melyik matricára kattintanak az emberek, pontosan mikor kattintanak, és hogy hányszor kattintanak. Ebből a 3 adatból, ebből a 3 dimenzióból rengeteg érdekes történetet ki lehet hozni. Ugye a legutolsóval az, hogy hányszor kattintottak, ebből már az alapkérdést a gyorsan választ kapunk az árérték arányra, és most már elárulhatom nektek, hogy összesen 5000 forintba került a 240 matrica, ami ennél is fontosabb az az, hogy 4 óra volt kiragazgatni az egészet, és 30 nap alatt a 240 matricából csupán 171 leolvasást kaptam, ami azt jelenti, hogy kattintásonként ez összesen 29,2 forintba került, és 80 másodpercben, 85 másodpercben. Most ha ezt le akarom fordítani magyarra, ez ugye azt jelenti, hogy olyan, mintha minden egyes emberhez, aki átkattintott volna, oda mentem volna egyesével, és azt mondtam volna neki, hogy tessék, itt van 30 forint, és adj nekem másfél percet arról, hogy meggyőzzelek, hogy felgyere a honlapomra, ami még nem tudom, hogy mit fog csinálni. Lehet, hogy bezárja rögtön. Ennél azért kaptam egy kicsit összetettebb, bár hasonlóan egyértelmű adatokat, összeadtam a fiú-lány átkattintásoknak a számát, ugye fiúk 126-szor olvasták, lányok 45-ször az egy hónap alatt. Én szeretek grafikonokban gondolkozni, mert megkönnyítik a döntést eléggé a vizualitás, és itt egyen lejjebb akartam menni, meg akartam nézni, hogy mennyire maradnak életben ezek a matricák 30 nap alatt. És megnéztem egy időgrafikonon az egészet. Itt jól látszik, hogy csökken a szám. Nyilván itt jelentek meg a kísérletemnek a nagy ellenségei, a takarítónénik, akik leszedegették a matricákat, illetve a konkurens matricázók, akik meg ráragaszgattak a matricáimra. De ebben a grafikonban nem ez az érdekes, hanem az a lüktetés, amit meg lehet figyelni benne.
És innen jutott eszembe, hogy milyen jó lenne rátenni egy szűrőt az egészre, hogy hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, szombaton hogyan olvasták le az emberek, és pillanatok alatt megkaptam a mikor mennek az emberek bulizni sztorit, péntek, szombat. Jó, persze tudom, hogy most igazából mindenki arra kíváncsi, hogy vajon a fiúk meg a lányok melyik szavakra kattintottak a leginkább. Hát fiúknál nagy meglepetés nem született. Talán csak annyi, hogy a fiúkat a második helyen a szex utána semmi érdekli a legjobban. Lányoknál is maga biztosan győz a szex, de ők egy kicsit élelmesebbek, náluk bejön második helyre a pénz. És most már biztosan arra gondoltok ti is, hogy milyen jó lenne megnézni a szexre való átkattintást egy idővel párhuzamos trendcsárton is. Úgyhogy én ezt megcsináltam. Itt külön rózsaszínnel a lányok, kékkel a fiúk, és kicsit demagóg a csárt, mert ugye itt nem arról van szó, hogy a lányok szexuális inger hiányában nem nyomnak át, hanem láttuk, hogy ők nem szeretnek QR-kódokat leolvasni eleve. De azért itt is jól látszik, hogy valami volt a levegőben a hónap elején, meg a hónap közepén, amit csak a fiúk érzékeltek. Meg az is, és itt ráfűznék a hétfőket, szerda, csütörtök, péntekes csártra, hogy itt is van egyfajta lüktetés, és erről jutott eszembe az, hogy milyen jó lenne megnézni külön a fiúknál, meg a lányoknál a szexre való átkattintásoknak ezt a napra való lebontását, és fiúknál péntek, szombat a szex iránt való érdeklődés, lányoknál hétfő, csütörtök. Azt hiszem, ez azért elég sok kortárs kérdésre választathat. Ami azt illeti, ezeken még Lali is meglepődött, és én nem azt akarom most nektek mondani, hogy nektek mindenáron romkocsmákba kell menni, matricákat kiragazgatni és mérni azt, hanem azt, hogy igenis az életben vannak olyan dolgok, amiket nem lehet megoldani úgy, hogy leülünk és végig gondoljuk őket, hanem van, amit igenis mérni kell, tesztelni kell, elemezni kell. Nagyon sok adat van körülöttünk, és az, hogy ezekből az adatokból hogyan olvasunk és hogyan elemzünk, az nagyban megsegítheti, nagy segítséget adhat a döntéseinkben. Például, klasszikus ilyen, nekem nincs időm sportolni, én napi 12 órát dolgozom. De kérdem én, hogy mikor vagy hatékonyabb a munkában? Ha 12 órát dolgozol, vagy ha csak 11-et, és elmész mondjuk naponta egyszer futni? Én egyébként nem tudom a választ, de az biztos, hogyha valamelyik mellett érvelni szeretnék, és lehet, hogy a 12 óra a nyerő, akkor azt csinálnám, hogy szépen felírogatnám, hogy melyik napokon sportolok, ezzel párhuzamosan felírnám, hogy mikor érzem magamat hatékonynak vagy hatékonytalannak a munkában, és ezeket egymásra vetíteném. Biztos, hogy valami összefüggés kijönne a kettőből. Vagy mennyi tehetünk? Ez teljesen személyre szabott, mindenkinek máshogy van az étrendje, és nekem pont a sógorom kezdte el mostanában azt csinálni, hogy szépen felirogatta a napokon, hogy mit evett, és utána pedig azt, hogy hány kilót nyomott, és neki nagyon gyorsan kijött az, hogy két hét alatt, hogy milyen diétát kell folytatnia, mi az, amit tehet, mi az, amit nem. De az érdekes dolog ezután jött, mert hogy utána azt kitalált, hogy el kell sportolni, és akkor egy kicsit megengedhetőbb lesz magával, kicsit többet ehet, de aztán újabb két hét múlva kiderült, hogy sajnos neki a sport az nem segít a súlyában, hanem neki a diétát kell megtartania. Hát, szívás. Vagy a harmadik dolog az alvás, az egyik kedvenc témám. Tényleg szükségünk van egy 8 óra alvásra. Meghatározza ez a kedvünket. És ezt meg én kezdtem át csinálni, hogy mostanában mindig fölírom, hogy mennyit alszom, és utána naponta 5-ször jelez a telefonom, és fölírom, hogy milyen kedvem van, amikor jelez a telefonom, és biztos vagyok benne, hogy egy-két hónap múlva kijön az, hogy nekem mi az optimális alvásidőm. És nem azt akarom ezzel mondani, hogy tényleg mindent mérni kell, viszont igenis ott vannak az adatok körülöttünk, amikből lehet szűrni. És hogyha ezekből az adatokból jól tudunk szűrni, és ügyesen tudunk szűrni, akkor könnyebben hozunk jó döntéseket. És hogyha jó döntéseket hozunk, akkor biztosak lehetünk abban, hogy az életünk az nem csak úgy megtörténik velünk, hanem mi magunk írjuk a történetét.